Szia! Üdvözöllek a jóga univerzumában. A mai rövid gyakorlás egy női, lágy, áramló jóga gyakorlás lesz. Úgyhogy kapcsolódj a nőiességeddel, a nőiségeddel, önmagaddal, a lágy, befogadó minőségeddel, ami ott van benned, csak ismét felszínre kell hozni. Kezdjük is a gyakorlást. Helyezkedj el egy kényelmes, keresztezett lábú ülésbe. Nem kell, hogy feszengve érezd benne magad. Nem kell, hogy tökéletes legyen. Nem kell, hogy belefeszülj ebbe a pózba. Hunyd be a szemed. Vigy egy pár mély, lassú lélegzetet az orrodon keresztül, és engedd magad megérkezni a mai gyakorlásodra. Ha esetleg van nálad egy kis illóolaj, akkor dörzsöld be a csuklókat, dörzsöld össze őket, és illatozd át ezt az olajat, ezt az illatot, ami segít még inkább felkészülni a mai rövid, de annál fantasztikusabb kapcsolódásra önmagaddal. Folytasd a légzést, hozd a jobb kezedet a köldöködre, a bal kezedet a szíved területére, és így is folytasd a lassú légzést az orrodon keresztül. Megtelik a has, a tüdő, az éltető levegő erejével. Majd, ha jól esik, egy lágy, szájon keresztüli sóhajjal engedd bele magadat a térbe. Fejtetővel nyújtózz az ég irányába, egyenesítsd a hátad, vállakat távolítsd a fülettől, nem kell, hogy belefeszülj továbbra sem. Ülőgumókkal kapcsolódj a talajhoz, ezáltal önmagadhoz. Tedd le a napi terheket, a napi stresszt. Most csak te és a gyakorlásod van jelen. Még egy utolsó belégzés az orrodon keresztül, és egy szájon keresztüli sóhajjal. Sóhajtsd bele magad. Majd gyere, hozd a karokat oldalra, belégzéssel nyújtózz, tekinteted vezesd az ég irányába, kilégzés, imatartás. Gyere, belégzéssel nyújtózz, kilégzés, imatartás. Még egy belégzés, és kilégzéssel csavarj el balra, egyenes a hát. Lélegezz. Ha éppen menstruálsz, akkor ne engedd bele magadat annyira ebbe a csavarásba, akkor kicsit lazíts rajta. Gyere, belégzéssel nyújtózz, kilégzéssel csavarj el jobbra. Vállakat távolítsd a fülettől. Gyere, belégzéssel közé, kilégzés, csavarj balra. Figyeld meg, hogy kilégzésről kilégzésre többet enged a tested. Gyere, belégzés, közép, kilégzéssel csavarj el jobbra. Lélegezd át. Engedd magad megérkezni. Gyere, következő belégzés, ismét közép, majd kilégzés, kaktusztartás. Belégzéssel nyújtózz, kilégzés, kaktusz. Belégzés, közép, kilégzés, kaktusz. Lapockák közelednek egymáshoz, tartsd meg, lélegezd át. Majd gyere, hozd le a karokat, kapaszkodj meg a térdekben,
És egy lágy hullámzást indíts el a gerinced alsó pontjától, indítod, és a fej érkezik meg utoljára. Alaposan masszírozd át, kapcsolódj ezzel a hullámzással, legyen ez a saját hullámzásod. Ha jól esik, képzelj el egy számodra szép vízpartot, és válj egyé a víz hullámzásával, majd megállítás nélkül fordítsd meg a hullámzást. A fej indítja a mozdulatot, mintha át akarnál bújni valami alatt. Csigolyáról csigolyára történik a mozdulat, a hullámzás. Közben lélegez. Érezd, ahogy átmasszírozod az alhasi részt, amikor beleengeded magadat a hullámzásba, és lélegezz. Majd állítsd meg középpen, hozd hátra a karokat, kulcsold össze, belégzéssel nyit a mellkas, emel a tekintet, kilégzés, dönts a bal oldalra, lélegezd át, belégzéssel gyere vissza közé, kilégzés, dönts el jobbra, lélegezd át ezt az oldaladat is, préseld át, masszírozd át a jobb oldaladat is. Gyere vissza közé, belégzés, bontsd a karokat, belégzéssel nyújtóz, kilégzés, dönts előre. Nem kell, hogy tökéletes legyen ez a nyújtózás, csak érezd, ahogy nyújtózik a hát, megérkezel, lélegezd át az alhasi részt, légy jelen. Majd gyere vissza közé, belégzés, és gördülj át egy asztaltartásba. Ellenőrizd le magad, hogy a kézfejek a vállak alatt, a térdek a csípő alatt helyezkednek el. Gyere, belégzés, nyit a mellkas, emel a tekintet, kilégzés, gömbölyű a hát, belégzés, nyit a mellkas, kilégzés, gömbölyű a hát. Csigolyáról csigolyára történik a mozdulat. Ha jól esik, hunyd le a szemed, és kapcsolódj önmagaddal. Gyere, még egy kilégzés, belégzés, még egy utolsó kilégzés, tartsd meg, lélegezd át, légy jelen, érezd, ahogy a tested is, a lelked is, és a szellemed is megérkezett. Légy hálás, hogy ebben a gyönyörű testben élhetsz. Ezáltal teremtheted meg azt az életet, amire vágysz. Fogadd el a testedet olyannak, amilyen, és hidd el, hogy az életed is sokkal minőségibb és tartalmasabb lesz. Ha nem ellenszegülsz vele, hanem elfogadással fordulsz felé. Gyere, belégzés, emel a tekintet, kilégzés, babapóz. Tedd le a homlokod a szőnyegedre, és kicsit ringasd át, jobbra-balra a csípődet, felső testen. Hunyd be a szemed, és kapcsolódj magaddal, a látságoddal,
ezzel a lágy oldalsó ringatózással, hullámzással. Ez az. Lélegezz. Nem kell, hogy elvárd magadtól a tökéletességet, vagy a maximalizmust. Most ragd le. Csak te vagy, a szőnyeged és a gyakorlásod. Majd állítsd meg a ringatózást. Lélegezz. Majd gyere belégzés, asztaltartás, készítsd elő a lábfejeket, és nagyon lágyan, kilégzéssel told fel magad egy lefele nézőbe. Pedálozd át, hajlít a jobb, majd a bal térd, majd ismét a jobb, és a bal. Lehetséges, hogy valahol feszességet érzel, ez teljesen normális. Csak légy jelen, figyeld meg, milyen érzés most. Ez az átpedálozás, lágy átmozgatása a testednek. Told el magadat a szőnyegettől, majd állítsd meg a lefele néződet. Lélegezd át, sarkakkal törekedj a talaj irányába, csípővel az ég irányába. Laza a fej, laza a nyak. Tekinteted a lábujjakon, lélegezz. Még egy belégzés az orrodon keresztül, majd egy lágy szájon keresztüli sóhaj. Ez az. Élvezd, hogy a testedben lehetsz, élvezd, hogy élsz, hogy számtalan lehetőség akadhat az utadba. Ez az. Majd gyere, belégzés, emel a jobb láb, és hozd a jobb lábadat a jobb kézfej külső oldalára. Kezdj el ringatózni, előre-hátra a csípő területével. Lassan, ne erőltesd. Ez egy erőteljes csípőnyitás. Felkészítjük a csípőt, a lélek területét, sok oldásra, hiszen a csípő területén rakódik le a legtöbb feszültség és stressz. Majd állítsd meg az előre-hátra ringatózást, és kezdj el egy lassú, körkörös mozdulatot, először az egyik irányba, majd a másik irányba. Ez az. Légy magaddal türelmes, majd állítsd meg. Belégzés, nyújtózik a jobb kar, kilégzés, hozd a jobb tenyeredet a térdedre, és kezd el a talpad külső oldalára helyezni a testsúlyt. Szippant a köldök, válladból emeld ki magad, lélegezz. Majd gyere vissza, lent a tenyér, belégzés, emel a jobb láb, kilégzés, hozd le a talajra. Pedálozd át a lefele nézőt, légy jelen, milyen érzés. Most ez a lefele néző, van-e különbség a jobb és a bal oldalat között? Állítsd meg a pedálozást, légy jelen. Gyere belégzés, emel a bal láb, kilégzés, hozd a jobb kézfej külső oldalára. Kezdj el ringatózni, lassan. Először előre, hátra. Szippant a köldök, vállakból emeld ki magad, légy türelmes. Lehet, hogy az egyik oldalat feszesebb, mint a másik.
Ez teljesen rendben van. Majd állítsd meg, és kezd el körkörösen egyik oldal. Ez az. Majd a másik oldal. Engedd, hogy kioldódjon a sok feszültség. Majd állítsd meg. Hozd a testsúlyt a jobb kézre. Belégzés, bal kar nyújtózik. Kilégzés, hozd a jobb bal térdedre a tenyered, és lágyan kezd el kiforgatni a kezed segítségével. Külső talpére hozod a testsúlyt, tekinteted a magasban. Lélegezz. Majd lassan hozd vissza a tenyered a talajra. Belégzés, emel a bal láb. Kilégzés, pedálozd át a lefele néző. Milyen érzés? Most. Állítsd meg. Laza a fej, laza a nyak. Lélegezz. Majd gyere kilégzésre, engedd, hogy lágyan a térdeket a talajra, és ajándékozz magadnak egy babapószt kilégzés. Ha jól esik, nyisd szélesebbre a térdeket, és kezd el magad átringatni ismét jobbra-balra. Vagy ha csak belepihennél, az is teljesen rendben van. Helyezd le a homlokodat a talajra, hunyd be a szemed, és kapcsolódj. Figyelj befelé, majd gyere belégzés, asztaltartás. Kilégzés, készítsd elő a lábfejedet, és told fel magad egy lefele nézőbe. Gyere belégzés, emel a jobb láb, kilégzés, hozd a térdedet a két kézfej közé, simítsd le a hátsó lábfejedet, és kezd el magad ringatni jobbra-balra. Hunyd be a szemed, engedd megérkezni a tested, a csípődet galambpózba. Ez egy erőteljes csípőnyitás. Jöhetnek föl érzések, érzelmek, gondolatok. Csak engedd megtörténni a tisztulást. Ha úgy érzed, megérkezett a csípőd, akkor állítsd meg a ringatózást. Hozd a kézfejeket a szőnyeget szélére. Belégzés, nyit a mellkas, emel a tekintet. Kilégzés, hullámzással érkezz meg. Belégzés vissza, kilégzés lent. Belégzés fönt, hunyd le a szemed, és engedd magad kapcsolódni ezzel a hullámzással. Válj ismét egyé a víz hullámaival, azzal a szabadsággal, látsággal, amit mindez szimbolizál. Még egy utolsó, belégzés fönt, kilégzés lent. Majd hozd az alkarokat a talajra, kicsit még ringatózz jobbra-balra a csípőddel. Ha úgy érzed, ennyi neked tökéletes, akkor állj meg ennél a pontnál. Pihenj bele, lélegezd át. De ha tovább jönnél, akkor gyere, hozd a tenyereket magad elé, egy kis párnácskát formálsz belőlük, és helyezd bele a homlokodat. Lélegezd át. Érezhetsz fecességet. Ez is teljesen rendben van. Ha sokat ülsz, akkor nagyon hasznos ez a nyújtó póz. Lélegezz.
Még egy utolsó belégzés az orrodon keresztül, és egy szájon keresztül is sóhajjal engedd távozni mindazt a feszültséget, ami még benned lehet. Majd lassan gyere alkartámaszba, tenyértámasz. Ringasd ki magad, készítsd elő a hátsó lábfejedet, és belégzés, emel a jobb láb, kilégzés, lent a talp a talajon, pedálozd át. Legyen nagyon lágy, megengedő. Bele is csavarodhatsz, ha jól esik. Nézd ki a hónod alatt, nézd meg, milyen a világ. Kicsit más szemszögből. Majd állítsd meg, lélegezz. Laza a fej, laza a nyak. Figyeld meg, van-e különbség a jobb és a bal oldalat között. Gyere belégzés, emel a bal láb. Kilégzésre hozd a térdedet a két kézfej közé, simítsd le a hátsó lábfejedet, és kezd el magad elringatni jobbra-balra. Hunyd be a szemed, ha jól esik, vagy résnyire nyisd. Engedd megérkezni a bal oldaladat is, ami a nőiességedet szimbolizálja. Lehetséges, hogy feszesebb ez az oldal. Mai rohanó világban nehezebb megtalálnunk ezt a látságot, ami a nőiesség. Légy türelmes és elfogadó. Lélegezd át. Majd állítsd meg a ringatózást, hozd a kézfejeket, kézujjakat a szőnyeg szélére, belégzés, emel a mellkas, és a tekintet, kilégzés, kezd el ezt a hullámzást, lágyan, megengedően. Belégzés fönt, kilégzés lent. Hunyd be a szemed, vagy résnyire nyisd. Ez az. Még egy utolsó kilégzés lent. Hozd először az alkarokat magad elé a talajra. Kicsit ringasd bele magad ismét. Ha úgy érzed, megállnál, akkor állítsd meg itt. Hunyd be a szemed, és kapcsolódj magaddal. De ha úgy érzed, tovább jönnél egy picit, akkor hozd ismét a kis párnácskát a kézfejekből, és engedd bele magad. Lélegezd át ezt az oldaladat is. Légy jelen. Add meg a testednek a tisztulást, a lelkednek és a szellemednek. Lélegezz az orrodon keresztül, és egy szájon keresztül is sóhajjal. Engedd bele magad még jobban ebbe a pózba. Még egy belégzés, és egy sóhaj. Add meg magad. Majd nagyon lassan hozd a pózt. Először alkartámaszba érkezz, majd tenyértámasz. Kicsit ringasd ki magad, ne rohanj. Engedd meg magadnak a lassulást, a megérkezést, a látságot, finomságot. Majd gyere, hozd a testsúlyodat a karokra, készítsd elő a hátsó lábfejedet, és kilégzés, belégzés, emel a bal láb, majd hozd le a talajra, pedálozd át a lefele nézőt, legyél lágy, megengedő és lassú. Ha jól esik, ismét csavarodj bele mind a két oldalon, majd állítsd meg, és figyeld meg a tested. Van-e különbség az előző lefele nézőhöz képest?
vagy akár az óra elején lévő lefele nézőhöz képest? Van-e különbség a két oldalat között? Milyen érzés tapintani a jóga szőnyegedet? Ami mindig ott van, mindig megtart. Na gyere, kilégzéssel lágyan engedd le a térdeket, és ajándékozz magadnak egy kis szabad mozgást. Hunyd be a szemed, és figyelj befelé. Mi az, amire hív a tested? Egy kis körzés mind a két irányba. Vagy akár előre engednéd a csípődet, felfele nézőbe, vagy egy kobrába, onnan vissza babába, lágyan ringatózva, csak befelé figyelj, mire hív a test. Hallgass rá, mindig tudja az irányt, mire vágyik most. Majd gyere, belégzés, sarokülés, ülj ki a jobb oldaladra. Nyújtózz előre a lábakkal, hozz a közeledbe egy téglát, ha van. Ha nincs, akkor anélkül is mutatom a pózt. Engedd le magad csigolyára a talajra. Hozd a talpakat közel magadhoz. Lélegezz, légy jelen. Belégzés, emel medence a csípő csigolyára. Hozd be a vállakat magad alá. Karok össze, kulcsolnak. Álladat, közelítsd a mellkashoz. Szorít a popsi. Lélegezz. Kis jógahíd, csípőszéles terpezben a talpak, lábujjak előre felé néznek. Hunyd be a szemed, ha jól esik, vagy résnyire nyisd, és lélegezd át. De ha van nálad tégla, akkor fektetve behelyezheted a keresztcsontod alá, és amikor már stabil a tégla, akkor rá is engedheted magad. Ez a könnyített mini jógahíd. Lélegezd át, és ha innen tovább jönnél, akkor nyújt először az egyik láb, majd a másik láb. Lábujjakat lefelé szorítod a talaj irányába, és lélegezz. Engedd meg magadnak a tisztulást. Majd bontsd a pózt, visszahúz egyik láb, másik láb. Nagyon lassan elemelkedsz a tégláról, kihúzod magad alól a téglát, ha volt nálad, és nagyon lassan, csigolyára engedd vissza magadat a talajra. Majd gyere, húzd magadhoz a térdeket, kulcsold össze, kis gombóc. Lélegezd át. Majd nagyon lassan engedd magad vissza a talajra, ringasd el magad lágyan, lassan, jobbra-balra. Engedd, hogy átmasszírozza a talaj, a gerincedet, a hátadat. Ezzel is engedd magad belesüppedni a jóga szőnyegedbe. Érezd át, hogy a talaj mindig megtart, a jóga szőnyeged mindig itt van. Lélegezz. Majd lassan állítsd meg a ringatózást. Nyújtsd előre a bal lábadat, a jobbat pedig engedd le oldalra borulni. Hanyatfekvő fapóz, belső combhoz ér a jobb talp, belégzéssel nyújtóz,
Kilégzés. Engedd le a karokat. Lágyan a füled mellé a talajra. Vagy ha jól esik, akkor helyezd rá női nemi szervekre, petefészek területére, a karokat, a tenyereket. Lélegezd át, és kapcsolódj a nőiességeddel, a női minőségeddel, a befogadó képességeddel. Lélegezz. Majd nagyon lassan, a jobb kar segítségével emeld vissza a jobb térdedet, nyújtózik előre a láb. Majd húzd fel a balt, majd azt is engedd le, oldalra borulni. Belégzéssel nyújtóz, kilégzés, hozd le füled mellé a talajra. Vagy ha ismét jól esik és kapcsolódnál, ismét hozd a petefészkek területére, a kéz melegét. Engedd ezt a kapcsolódást létrejönni. Lehet, hogy nem is olyan könnyű ez, mint ami ennek tűnik. Ez a kapcsolódás lehet fájdalmakkal teli, félelmekkel teli, de engedd meg, hogy ez tisztuljon, erősödjön. Élvezd, kezd el élvezni, hogy nőként születtél erre a világra. Lélegezd át a megengedést, a befogadást, a látságon, puhasságon. Majd nagyon lassan, a balkéz segítségével told fel a térded, majd nyújtózik a láb. Gyere belégzéssel nyújtóz, lábakkal előre, karokkal fölfelé, kilégzés. Engedd el ernyedni az izmokat. Még egy belégzés, gyere feszíts meg minden izmodat. Kilégzés. Engedd vissza. És még egy utolsó, adj bele mindent, feszíts meg mindent. Majd kilégzés. Szájon keresztül is sóhaj segítségével engedd belelazulni, belelágyulni a testedet a jógaszőnyegedbe. Most már a légzés legyen puha és lágy. Érezd, ahogy a lábfejek lazán oldalra borulnak, ellazulnak a lábszárak, a térdek és a combok is. Elnehezednek és ellazulnak. Érezd, ahogy a derekad lágyan belesimul a szőnyegbe, a gerinced, az egész hátad belelazul. Érezd, ahogy a vállakról is legördülnek az apró súlyok, a napi terhek. Ezzel elnehezednek és ellazulnak a karok is, egészen a kézujjakig. Laza a nyak, ha jól esik, nyelj egyet. Laza az arc, az állkapocs is. Lazák a szemhéjak, puhán, behunyva, megengedvén magadnak a puhaságot és a látságot. Laza a homlok, laza a hajas fejbőröd is. Engedd bele magad ebbe a kellemes, lágy,
pihentető érzésbe. Mai rohanó világban nehezünkre esik néha megengedni magunknak a semmittevés állapotát, vagy csak pár percre is. De add meg magadnak ezt a gyönyörű minőséget, ami nem luxus, hanem alapvető szükséglet. Lélegezd át ezt az érzést. Majd ezzel a nagyon jól eső érzéssel lassan hozd vissza a tudatosságodat a jóga szőnyegedre, és nagyon lassan kezd el átmozgatni a kézujjakat, lábujjakat. Kezd el ringatni lágyan, még mindig behúnyt szemekkel jobbra-balra az arcodat. Majd lassan gördülj át a jobb oldaladra, húzd fel a térdeket, öleld is át őket. És érezd a hálát magad iránt, amiért a mai gyakorlást is elvégezted, és ezáltal önmagadat választottad. Majd nagyon lassan, még mindig behúnyt szemekkel, kezed segítségével told fel magad számodra kényelmes ülő helyzetbe. Majd nagyon lassan, behúnyt szemekkel, gyere nyújtózz a karokkal a magasba, fent imatartásban a karok, és nagyon lassan húzd le ezt az energiát. Állítsd meg a homlokodnál, tiszta gondolatokért. Húzd tovább, állítsd meg az ajkaid előtt, a tiszta szavakért. Majd húzd tovább a szívteredbe, tiszta érzésekért. Majd hajolj meg magad előtt, és köszönd meg magadnak a mai gyakorlásodat, a mai kapcsolódásodat a nőiségeddel. Namaste.